tragikus kör bezárult. Az egész perszaldó gyönyörű volt, úgyhogy most pontot teszek, s mint aki vesztett csatából maradt meg hírmondónak, s elfújta mondókáját, emlékezni és hallgatni akarok. Utolsó leheletemmel is köszönöm a sorsnak, hogy ember voltam, és az értelem egy szikrája világított az én homályos lelkemben is. Láttam a földet, az eget, az évszakokat. Megismertem a szerelmet, a valóság töredékeit, a vágyakat és a csalódásokat. A földön éltem, és lassan felderültem. Egy napon meghalok, és ez is milyen csodálatos rendjén való és egyszerű. Történhetett velem más, jobb, nagyszerűbb? Nem történhetett. Megéltem a legtöbbet és a legnagyszerűbbet, az emberi sorsot. Más és jobb nem történhetett velem. Talán jobb is így, hogy így van, hogy úr magam maradtam, hogy kölcsön sose kaptam, hogy mindig is csak adtam. Én nem bántottam élőt, én nem bántottam alvót, csak beteszem majd csendben magam után.